Zsolt, köszönöm közel. Minél közelebb. Jó napot kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Örülök, hogy látom Önöket. Németh Zsolt azzal kért fel engem, azzal figyelmeztetéssel hozott ide ma délelőtt, hogy pontosan fele olyan hosszan beszéljek, mint szerettem volna. A fele az jó szó magyarban. Egyszer a pápát is megkérdezték, mennyien dolgoznak a Vatikánba. Azt mondta, hogy a fele. Nos, igyekszem összefogottan előadni a mondandómat. Nem lesz könnyű, nem lesz könnyű végighallgatni, mert sok mondandóm van, és úgy látom, hogy meleg lesz. De hát egészséges bárány bírja a bundáját. És hát végül is legutóbb 2019-ben találkoztunk, annak most már 3 éve. Jó, hogy újra együtt lehetünk, szabadon, barátokkal kiülhetünk a teraszra és megihatjuk a fröccsünket. Jó okunk van, hogy Fidesz fröccsöt igyunk, az 2/3, 1/3, és ebből is látszik, hogy van, ami örök. Legutóbb, amióta utoljára találkoztunk, a világ az nagyot fordult. 19-ben egy rendkívül optimista és bizakodó tábornak lehettünk a résztvevői. Azonban az az évtized, amelyik most megnyílt előttünk, jól láthatóan a veszélyek, a bizonytalanság és a háborúk évtizede lesz, amint azt az itteni jelenetek is jól példázzák. No. Csak olyan udvariasan, mint a budapesti rendőrök a hidakon a narkósokkal. Szóval a veszélyek korába léptünk, és korábban megrendíthetetlennek hitt tartó oszlopai repedeznek a nyugati civilizációnak. 3 ilyen megrendülést idézek ide. Korábban azt gondoltuk, hogy a tudomány védő burkában élünk, erre kaptunk egy Covidot. Azt gondoltuk, hogy Európában nem lehet újra háború, Magyarország szomszédságában háború van. És azt gondoltuk, hogy a hidegháború többé nem térhet vissza, márpedig a világ számos vezetője éppen azon dolgozik, hogy újra blokkvilágba szervezze az életünket. Miután ezek olyan fejlemények, amelyekről 2019-ben egyáltalán nem tettem említést, ez arra tanít bennünket, hogy legyünk szerények, mert az előrelátó képességünknek komoly korlátai vannak. Ez a jövőről megszólalót is erre inti. 19-ben nem beszéltem se világjárványról, se európai háborúról, se újabb 2/3 győzelemről, se a német baloldal visszatéréséről, és arról sem, hogy oda-vissza fogjuk verni az angolokat otthon 0-4-re. Tehát ha a jövőt kutatod, a legfontosabb tanács a szerénység és az alázat. Nem veheted el a történelem urának kenyerét. Kérem, hogy így fogadják azt, amit most mondani fogok.
Messziről indulok, mielőtt megérkeznék ide Székelyföldre. Kedves barátaim, ami leginkább szemet szúr, ha figyeled a világot, akkor az, hogy az adatok tükrében a világ egyre jobb helynek tűnik. Miközben mi ennek az ellenkezőjét érezzük. A várható élettartam az elérte a 70 évet, Európában 80 év. A gyerek halandóság 30 év alatt a harmadára csökkent. A világon az alultápláltság, amely 1950-ben még 50%-os volt, ma 15%-os. A szegénységben élők aránya, amely 1950-ben a világon 70% volt, az 2020-ban már csak 15%. A világon az írástudók aránya 90%-ra nőtt. A heti munkaórák száma, amely 1950-ben még heti 52 óra volt, ma 40 óra, és a szabadidő pedig 30 óráról 40 órára nőtt. A sort hosszan folytathatnám. De az általános hangulat mégis az, hogy a világ egyre rosszabb hely. A hírek tónusa egyre sötétebb. És van valamilyen világvége várás, amelynek az ereje nő. Az a kérdés, hogy lehetséges lenne, hogy emberek milliói egyszerűen félreértik, hogy mi történik velük. Az a megfejtésem erre a jelenségre, hogy rossz kedvünk tele egy alapvetően nyugati életérzés, ami abból fakad, hogy a nyugati civilizációnak az ereje, a teljesítménye, tekintélye és cselekvő képessége fogyóban. Erre a zapadnyikok, tehát született nyugatosok, legyinteni szoktak, mondván, hogy ez uncsi. Már Spengler is megírta, hogy a nyugat hanyatlik, és még mindig itt van, sőt, nem keletre, hanem nyugatra szoktuk küldeni a gyerekeinket, ha tehetjük egyetemre. Nincs itt tehát nagy baj. De a valóság az, hogy amikor 100 évvel ezelőtt a nyugat hanyatlásáról beszéltek, akkor szellemi és demográfiai visszaszorulásról beszéltek. Amit azonban ma látunk, az a nyugati világ anyagi és hatalmi visszaszorulása. Erről kell néhány szót szólnom, hogy pontosan értsük a helyzetet, amiben vagyunk. Fontos, hogy megértsük, hogy a többi civilizáció is modernizálódott, korszerűsödött. A kínai, az indiai, nevezzük ortodoxnak, sőt maga az iszlám is. És azt látjuk, hogy a rivális civilizációk azok átvették a nyugati technológiát és a nyugati pénzügyi rendszert is kitanulták, de a nyugati értékeket nem vették át, sőt, eszük ágába sincs átvenni. A nyugat ennek ellenére a saját értékeit akarja terjeszteni, amelyet a többiek megalázónak éreznek, amit mi megértünk, időnként még mi is annak érezzük, fölidézem Szijjártó Péter külügyminiszter úrunk kalandját 2014 környékéről, az előző amerikai adminisztráció idejéből, amikor az ide látogató amerikai kormánytisztviselő hanyagul elé lökött egy lapot, és csak annyit mondott, hogy ezeken a pontokon kell módosítani a magyar alkotmányt, és akkor ismét lesz barátság. Szóval mi értjük ezt a világ többi részéről kiinduló ellenállást a nyugati értékterjesztéssel, demokrácia exporttal szemben. Sőt, az a gyanúm, hogy a világ többi része rájött arra, hogy éppen azért kell modernizálódnia, mert csak így tud ellenállni a tőle idegen nyugati értékek exportjának. A legfájóbb ebben a térvesztésben, ebben a hatalmi és anyagi térvesztésben, hogy mi, vagyis a nyugat elvesztettük az energiahordozók feletti ellenőrzést. 1990-ben a kőolaj, a földgáz és a kőszén 90%-át az Egyesült Államok és Európa tartotta kézbe. Ez 1950-re leesett 75%-ra, és ma pedig a következő a helyzet, az USA és Európa együtt, az USA 25-öt, mi 10, tehát 35%-ot tartunk kézbe, az oroszok 20-at,
a Közel-Kelet pedig 30-at. És ugyanez a helyzet a nyersanyagok tekintetében is. Az 1900-as évek elején az USA, a britek meg a németek tartották kézbe a modern iparhoz szükséges nyersanyag tekintélyes részét, a második világháború után beléptek a szovjetek, ma pedig azt látjuk, hogy ezeket a nyersanyagokat Ausztrália, Brazília és Kína birtokolja úgy, hogy az afrikai teljes nyersanyag export 50%-a Kínába megy. De a jövőt fürkészve se néz ki valami jól, amit látunk, mert a ritka földfémek, amik a modern technológiára építő ipar alapanyagát adják, 1980-ban még úgy nézett ki, hogy az USA meg a Szovjetunió uralta ennek nagy részét, ma pedig a kínaiak 5-ször többet termelnek ki, mint az USA, és 60-szor annyit, mint az oroszok. Ez azt jelenti, hogy a nyugat elveszíti az anyagcsatát. Abból kell kiindulnunk, ha a világ helyzetét akarjuk, a nyugati ember helyzetét akarjuk megérteni a világban, hogy a világ energiahordozóinak és erőforrásainak nagy része a nyugati civilizáción kívül esik. Ezek a kőkemény tények. A mi helyzetünk, Európa helyzete ezen belül különösen duplán nehéz. Ennek az az oka, hogy az Egyesült Államoknak olyan stratégiája van, amilyen. 2013 egy olyan évszám, amit senki sem jegyzett meg, és nem írt fel sehova. Pedig az volt az az év, amikor az amerikaiak a nyersanyag és energia kitermelés új technológiáit indították meg. Egyszerűség kedvéért nevezzük ezt repesztéses energia kinyerési módszernek, és rögtön meg is hirdettek egy új amerikai biztonságpolitikai doktrínát, ebből idézek én, ez így hangzik. Ez az új technológia, mondják, erősebb pozíciót jelent a nemzetközi biztonság terén célkitűzéseink követésében és megvalósításában. Vagyis az amerikaiak nem rejtették véka alá, hogy külpolitikai fegyverként fogják használni az energiát. Az, hogy másokat szoktak ezzel vádolni, az ne tévesszen meg bennünket. Ebből pedig az következik, hogy az amerikaiak egy bátrabb szankciós politikát alkalmaznak, ezt látjuk a mostani orosz-ukrán háború árnyékában, és nekiálltak, hogy erőteljesen ösztönözzék a szövetségeseiket, ezek volnánk mi, az USA-ból érkező szállítmányok megvásárlásának irányába, és ez működik, az amerikaiak képesek érvényt szerezni az akaratuknak, mert ők nem függenek más energiájától, képesek ellenséges nyomásgyakorlásra, mert a szankciós politikához szükséges pénzügyi hálózatokat, egyszerűség kedvéért nevezzük SWIFT-nek, ők uralják, és baráti nyomásgyakorlásra is képesek, vagyis rá tudják venni a szövetségeseiket, hogy tőlük vásároljanak. Ez a politika gyengébb módon mutatkozott meg, amikor Trump elnök ellátogatott először Lengyelországba, akkor még csak arról beszélt, hogy free gáz, tehát hogy szabad gáz kell vásárolni. A szankciós politika az csak most 2022-ben egészítette ki ezt az amerikai stratégiát. Így állunk most, és nem lepne meg, hogyha hamarosan az urániumot, az atomenergiát is bevonnák ebbe a körbe. Az európaiak válaszoltak erre, mi európaiak válaszoltunk erre a dologra, nem akartuk magunkat függőségbe hozni az amerikaiaktól. Nem szép, de szokták mondani maguk között az európai politikusok, hogy jenkit fogtunk, de nem ereszt. Tehát nem nagyon akarták ezt az állapotot föntartani, ezért ameddig lehet, megpróbálták megvédeni a német-orosz energiatengelyt, vagyis hogy energiát Oroszországból is tudjunk behozni Európában, ezt éppen most veri szét a nemzetközi politika. Ezek után adtunk egy újabb választ a németek vezetésével, álljunk át megújuló energiaforrásokra, de ez eddig nem működik, mert a technika drága, következésképpen az ebből származó energia is az. Ráadásul az átállás erre az új modern technológiára magától nem megy, csak felső nyomásra, ezt a felső nyomást pedig Brüsszel bizottsága fejti ki a tagállamokra, akkor is, ha egyébként az súlyosan sérti a tagállami érdekeket. Zárójelet nyitok, hogy az európai értékekről is ejthessek egy szót. Itt van például az Európai Unió Bizottságának legújabb javaslata, ami azt mondja, hogy
mindenkinek csökkentenie kell kötelezően 15%-kal a gázfogyasztását. Nem látom, hogy kényszerítik ki, bár erre van német know-how, régebről, úgy értem. És ráadásul, hogyha ez se vezetne eredményre, és valakinek nincs elég gáza, akkor elveszik azoktól, akiknek van. Tehát az Európai Bizottság nem azt csinálja, hogy felszólítják a németeket, hogy ne kapcsolja le az utolsó 2-3 még működő atomerőművét, mert az olcsó energiát termel, hanem hagyja, hogy azt lezárják, és ha elfogy az energia, akkor majd tőlünk, akiknek van, mert betároltunk, tőlünk fogják elvenni valamilyen módszerrel a gázt. Ezt magyarul Einsteinnak nevezik, ahogy a Pál utcai fiúkból ezt megtanultuk. Erre készülhetünk. Summa summarum, tisztelt Hölgyeim és Uraim, azt akarom mondani, hogy a világgal kapcsolatos negatív érzések abból fakadnak nyugaton, hogy a gazdaság fejlődéséhez szükséges döntő energia és nyersanyag nincs többé a nyugat kezében. Ami a kezében van, az a katonai erő és a tőke. A kérdés az, hogy mire lehet menni ezzel a mostani körülmények közepette. Ezek után engedjék meg, hogy rólunk, magyarokról ejtsek szót. Milyen kérdésekre, milyen sorrendben és milyen eszközökkel kell ma válaszolnia Magyarországnak és a magyar nemzetnek? Ezek a kérdések, mint a dobostortának a lapja, így egymásra rétegződnek. A legfontosabb legalul, a könnyedebb és a legjobb falatok azok fölül. Én ebben a sorrendben fogok most haladni. Az első és legfontosabb kihívás, kedves barátaim, továbbra is a népesedés, a demográfia. Az igazság az, hogy továbbra is jóval több a temetés, mint a keresztelő. És ha tetszik ez nekünk, ha nem, a világ népeit 2 csoportba lehet sorolni. Vannak azok, akik képesek saját maguk biológiai fenntartására. Mi a másik csoportba tartozunk, azok közé, akik erre nem képesek. És a helyzetünk javult, de fordulat nincs. Márpedig mindennek ez az alfája és az omegája, ha itt nem lesz fordulat, előbb-utóbb ellakják tőlünk Magyarországot, ellakják tőlünk a Kárpát-medencét. A második kihívás az a migráció. Hívhatjuk népességcserének, vagy elárasztásnak is. Egy remek könyvet adtak ki a napokban Magyarországon, egy 73-ban íródott francia könyvet, amely erről a kérdésről szól, a Szentek tábora címet viseli, mindenkinek ajánlom. Ha meg akarjuk érteni azokat a lelki folyamatokat, amelyek a nyugatiak önmaguk megvédésére képtelensége mögött húzódnak meg magyarázatként. A migráció ketté választotta Európát. Azt is mondhatnám, hogy a nyugat ketté vált. Egyik fele az egy olyan világ, ahol európai és Európán kívüli népek élnek együtt. Ezek az országok többé nem nemzetek. Ezek az országok nem mások, mint népek konglomerátuma. Azt is mondhatnám, hogy ez már nem a nyugat, hanem a posztnyugat. És 2050 körül be is következik a matematika törvényeinek megfelelően a végső demográfiai váltás, a kontinensnek ezen a részén, azon a részén, a nagyvárosokban 50% fölé emelkedik a nem európai származású emberek aránya. És itt van Európa, illetve a nyugat másik fele, ez Közép-Európa, ezek vagyunk mi. Azt is mondhatnám, hogyha nem lenne egy kicsit zavaros, hogy a nyugat, mondjuk úgy, hogy a nyugat szellemi értelemben Közép-Európába költözött. A nyugat itt van, ott pedig már csak a posztnyugat maradt. És Európa 2 fele között egy csata zajlik. Ugyan mi tettünk tolerancia ajánlatot a posztnyugatiaknak, hogy hagyjuk békén egymást, mindenki maga dönthessen arról, hogy kivel kíván élni, de ezt visszautasították, és továbbra is harcot folytatnak Közép-Európa ellen, azzal a céllal, hogy olyanná tegyenek bennünket,
mint amilyenek ők. Most az ehhez fűzött morális kommentárokat tegyük zárójelbe. Végül is olyan szép délelőtt ez. Ugyan most kevesebb szó van a migrációról, de higgyék el, hogy semmi sem változott. Brüsszel a Soros-féle csapatokkal kiegészülve egész egyszerűen ránk akarja kényszeríteni a bevándorlókat. Bíróság elé is vittek bennünket a magyar határvédelmi rendszer miatt, és a bíróságnál el is ítéltek bennünket. Csak erről számosokban most kevesebb, el vagyunk ítélve. Ha az ukrán menekültválság nem lenne, akkor ezt az ítéletet el is kezdték volna végrehajtani rajtunk, ami egy izgalmas kérdés, hogy hogyan is zajlik az majd. De miután most kitört a háború és Ukrajnából fogadjuk az érkezőket, ezt a kérdést most félretették. De nem levették a napirendről, hanem csak félretették. Fontos, hogy mi értsük meg őket. Fontos, hogy megértsük, hogy ezek a derék emberek ott nyugaton, posztnyugaton nem kelhetnek fel minden reggel úgy, és nem mérgezhetik meg a napjaikat, sőt az egész életüket azzal a gondolattal, hogy minden elveszett. Tehát nem akarjuk éjjel-nappal szembesíteni őket ezzel. Mi csak azt kérjük, hogy ők ne akarják ránk kényszeríteni azt a sorsot, amit mi nem sorsnak, hanem végzetnek látunk egy nemzet számára. Csak ennyit kérünk, és nem többet. Van itt egy ideológiai csel, amiről egy ilyen multietnikus környezetben érdemes beszélni és figyelni is rá. Az internacionalista baloldalnak van egy csele, egy ideológiai cselvetése, az az állításuk, hogy Európában eleve kevert fajú népek élnek. Ez egy történelmi és szemantikai szemfényvesztés, mert összekever különböző dolgokat. Ugyanis van az a világ, ahol az európai népek összekeverednek az Európán kívül érkezőkkel. Na, az kevert fajú világ. És vagyunk mi, ahol Európán belül élő népek keverednek össze egymással, mozognak, munkát vállalnak, meg átköltöznek. Ezért például a Kárpát-medencében mi nem vagyunk kevert fajúak, hanem egész egyszerűen a saját európai otthonában élő népeknek vagyunk a keveréke. És amikor szerencsés a csillagállás és jó a széljárás, akkor ezek a népek ráadásul egy ilyen Hungaró-Pannon Mártásban össze is olvadnak, egy sajátos új európai kultúrát hozva létre. Ezért harcoltunk mindig, egymással hajlandóak vagyunk keveredni, de nem akarunk kevert fajúvá válni. Ezért harcoltunk Nándorfehérvárnál, ezért állítottuk meg a törököt Bécsnél, és ha jól gondolom, akkor ezért állították meg a franciák még a régi időkben Poitiers-nél az arabokat. Ma a helyzet az, hogy a folyamatosan Európa felé mozgó iszlám civilizáció az belátta, hogy a Magyarországon keresztül vezető útvonal éppen a nándorfehérvári hagyományok miatt nem alkalmas arra, hogy azon keresztül küldje föl az embereit Európában. Ezért Poitiers-t játszották újra, nem kelet felől, hanem délről jönnek be, onnan foglalják el, árasztják el a nyugatot, és ez talán még nem nekünk, de a gyerekeinknek egy nagyon fontos feladatot ad majd örökül, nem csak délről, hanem majd nyugatról is védekeznünk kell, illetve eljön majd az idő, amikor onnan a hozzánk érkező keresztényeket valahogyan be kell fogadnunk és be kell illesztenünk az életünkbe, ilyen volt már, és akiket meg nem akarunk beengedni, Schengen ide, Schengen oda, azokat a nyugati határainknál majd meg kell állítani. De ez nem a mostani feladat, nem a mi életünk feladata, nekünk csak az a dolgunk, hogy fölkészítsük a gyerekeinket arra, hogy képesek legyenek ezt megtenni, ahogy Kövér László mondta egy interjúban, arra kell figyelnünk, hogy a jó idők nehogy gyenge embereket neveljenek, amely gyenge emberek után a rossz időket hoznak majd a népünk fejére. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Demográfia, migráció, és a következő réteg az a gender, amit mi gyermekvédelmi törvénynek hívunk. Ne felejtsék el, erről is kevesebb szó esik most,
mert a napilapok címoldalát más foglalja el, de ebben az ügyben is bíróság elé vittek bennünket. Várjuk az ítéletet. Az egyetlen eredmény, amit itt elértünk, ez részben, vagy talán egészében is Varga Judit miniszterasszonynak köszönhető, az egész gender ügyben fönnálló nagy vitánkat, azt sikerült leválasztanunk az Európai Uniós pénzről szóló vitától. És a két vita most külön pályán halad. Ugye a mi pozíciónk itt is egyszerű, azt kérjük, ez egy újabb tolerancia ajánlat, mi nem akarjuk megmondani, hogy ők hogy éljenek, csak azt kérjük, hogy fogadják el, hogy nálunk az apa férfi, az anya nő, a gyerekeinket pedig hagyják békén, és ezt fogadtassák el Soros György hadseregével is. Fontos lenne, hogy azt megértsék nyugaton, hogy ez Magyarországon, meg a világnak ezen a részén, ez nem egy ideológiai kérdés, hanem egész egyszerűen az élet legfontosabb kérdése. Soha nem lesz ennek a nyugati, elnézést mindenkitől, bolondériának, ami ott zajlik, annak soha nem lesz a világ ezen sarkán többsége. Egész egyszerűen a magyar embernek, meg még néhány más nép fiainak nem megy be a haja alá. Vannak itt ezek a gender micsodák, hogy transnacionális, meg transgender, de a legtöbb, ameddig el tudunk menni, az az, hogy mi egy Transzilvániát tudunk kimondani, de magyarul azt is Erdélynek hívják. Tovább nem tudunk menni. Arra kérem tehát önöket, hogy ne tévesszük el, ne engedjük magunkat megtéveszteni. Háború van, energiaválság, gazdasági válság, meg háborús infláció, és mindez paravánt húz a szemünk elé, paravánt húz közénk, és a gender és a migráció kérdése közé. De valójában ezeken a kérdéseken fordul meg a jövő. Ez a nagy történelmi csata, amit vívunk. Demográfia, migráció, gender. És a bal-jobb harcnak is pontosan ez a tétje. Nem említek baráti országot, csak utalok rá. Van olyan ország, ahol nyert a baloldal, első intézkedések között volt, hogy lebontották a kerítést, és a második intézkedés volt, hogy az összes gender szabályt az azonos neműek házasságán túl, még a gyerekek örökbefogadáshoz való jogot is elismerték. Ne tévesszenek meg bennünket, a friss konfliktusok, a jövőnk ezeken a kérdéseken fordul meg. Hogyan tudunk védekezni? Először is úgy, hogy elszánjuk magunkat. Utána pedig szövetségeseket keresünk. A V4-nek ez adta a jelentőségét. Tehát a visegrádi négyeknek az utóbbi időben a nagy jelentőségét az adta, hogy ezekben a kérdésekben egységesen tudtunk felvonulni. De az a helyzet, hogy a poszt-nyugatiak nem véletlenül tettek meg mindent, hogy szétbontsák a visegrádi négyeket. Ráadásul beesett a háború, ami megrázta a visegrádi négyek együttműködésének tengelyét adó lengyel-magyar együttműködést. A lengyelek meg a magyarok stratégiai érdeke a háborúval kapcsolatban egybeesik. Ők is azt akarják, hogy az oroszok ne jöjjenek közelebb. Azt akarják, hogy Ukrajna szuverenitása megmaradjon, és hogy Ukrajnából legyen demokrácia. Mind a ketten pontosan ugyanezt akarjuk, mégis ez a háború elnehezíti a viszonyunkat a barátainkkal. Mert ha az észről van szó, akkor az érdekek, amikről beszéltem, beazonosítható módon egybeesnek. A baj a szívvel van. A magyar-lengyel kapcsolatokban szív probléma van. Mi ugyanis úgy látjuk, hogy ez a háború két szláv nép háborúja, amiből mi ki akarunk maradni. A lengyelek meg úgy vannak vele, hogy ők benne vannak, ez az ő háborújuk, ezt ők már szinte vívják. És ebben az ügyben, miután ez szívkérdés, nem tudunk egymással dűlőre jutni, át kell tehát menteni az ÉSZ segítségével a lengyel-magyar barátságból és stratégiai szövetségből mindent, amit lehet a háború utáni időkre. És persze itt vannak még a szlovák és a cseh barátaink, de ott kormányváltások történtek, és ott ma a poszt-nyugati világot részesítik előnybe, nem vállalják a konfliktusokat Brüsszellel, jó pontokat gyűjtenek. Az én véleményem szerint ez olyan, mint amikor az ember beköti a lovait egy égő istállóba. Sok sikert hozzá! A negyedik kérdés, ami ezután következik,
az a háború kérdése. Minden háborút sokfajta nézőpontból lehet szemlélni. De minden háború elsődleges szempontja az a tény, hogy az anyák siratják a gyerekeiket. A gyerekek pedig elveszítik a szüleiket. Ez a megközelítés minden mást felül kell írjon, még a politikában is. Ez a magyar kormány számára azt jelenti, hogy az a legfőbb kötelességünk, hogy magyar szülő és magyar gyerek ne kerüljön ilyen helyzetbe. Itt említem meg, hogy vannak országok, amelyek bírálnak bennünket, mert nem vagyunk eléggé elkötelezettek az ukránok mellett szerintük, de ők messze vannak, és ők legfeljebb pénzügyi vagy fegyvertámogatást adnak, de mi magyarok vagyunk az egyetlenek az ukránokon kívül, akik ma meghalnak abban a háborúban. A mi nyilvántartásunk szerint eddig 86 magyar ember halt meg abban a háborúban. És ez egy egészen más nézőpont. Csak mi magyarok adtunk vért abban a háborúban, a bennünket kritizálók egyet sem. Ezért Magyarországnak joga van szomszédos országként azt mondania, hogy a béke az egyetlen megoldás. A béke az egyetlen megoldás az emberéletek megmentésében, a háborús infláció és a háborús gazdasági válság egyetlen ellenszere is egyben. Hogyan fogunk gondolkodni a jövőben erről a háborúról? Fönt fogjuk tartani azt a véleményünket, hogy ez nem a mi háborunk. Magyarország NATO tag, és a kiinduló pontunk az, hogy a NATO sokkal erősebb, mint Oroszország. Ezért Oroszország soha nem fogja megtámadni a NATO-t. Az a mondat, hogy majd Ukrajnánál nem állnak meg, ez egy gyenge, de érthető ukrán propaganda mondat, amit én megértek, mert az ő céljuk, hogy bevonjanak bennünket, minél több országot vonjanak be a saját oldalukon ebbe a háborúba, de ez a mondat nélkülöz minden reális alapot. Ugyanakkor, miután NATO tagok vagyunk, és ki akarunk maradni ebből a háborúból, kényessé vált a helyzetünk, mert a NATO és az Európai Unió úgy döntött, hogy bár nem válnak harcoló féllé, de fegyvert szállítanak, és súlyos gazdasági szankciókat vetnek ki, és ha tetszik, ha nem, ez azt jelenti, hogy de facto, de jure nem, de de facto részesévé váltak ennek a konfliktusnak. Most abban a veszélyes helyzetben vagyunk, hogy úgy kell valahogyan segíteniük de facto részes félként az ukránokat, hogy a moszkvai hatalom ezt ne érezze úgy, Moszkva szemében ez ne váljon egy olyan helyzetté, amikor mi, NATO és Európai Unió formális hadviselő felekké válunk. Itt egyensúlyoz, minden nap óriási kockázatokat vállalva az Európai Unió és a NATO. Miután sok mindent lehet olvasni a háborúról, ha van még figyelmük, akkor mondanék néhány szót arról, hogy végül is hogy lett ez a háború, mi ennek az oka. Persze azt mindenki tudja, hogy Oroszország megtámadta Ukrajnát. Ez történt. Most nézzük, mi volt ennek az oka. Megemlítve azt a problémát, hogy ha az ember valamit megért, már csak egy lépés, hogy el is fogadja. Nagyon fontos, hogy erkölcsileg különbséget tegyünk egy dolog megértése és egy dolog elfogadása között. Konkrétan ez azt jelenti, hogy fontos, hogy megértsük, hogy mit miért tettek az oroszok, de ebből nem következik, hogy ha megértettük, akkor elfogadjuk azt, amit tettek. Az oroszok egy nagyon világos biztonsági igényt fogalmaztak meg, a diplomáciában ritka módon ezt még le is írták, és elküldték az amerikaiaknak is, és elküldték a NATO-nak is. Leírták, hogy azt követelik, hogy Ukrajna soha ne legyen tagja a NATO-nak, ezt mondja ki mind Ukrajna, és biztosítsa efelől maga a NATO is Oroszországot, és vállaljuk, hogy soha nem helyezünk el olyan fegyvereket Ukrajna területén, amellyel el lehet érni Oroszország területét. A nyugatiak ezt az ajánlatot elutasították. Tárgyalni sem voltak róla hajlandók. Azt mondták, hogy a NATO egy open door policy-t visz, vagyis nyitva van az ajtaja,
bárki jelentkezhet, és majd mi eldöntjük, hogy akarjuk-e őket fölvenni, vagy nem. Ez a visszautasítás pedig azt a következményt váltotta ki, hogy ma az oroszok fegyverrel akarnak érvényt szerezni azoknak a biztonsági igényeiknek, amelyeket korábban tárgyalás útján akartak elérni. Azt kell mondanom, hogy ha szerencsésebbek lettünk volna egy kicsit, és az Amerikai Egyesült Államok elnökét ebben a döntő órában Donald Trumpnak hívják, és sikerült volna meggyőznünk korábban Angela Merkelt, hogy ne távozzon, és Donald Trump lett volna az amerikai elnök, Angela Merkel pedig a német kancellár, akkor ez a háború sohasem robban ki. De nem volt szerencsénk, ezért most benne vagyunk ebben a háborúban. Ebben a háborúban a nyugati stratégia 4 pillérre épül. Ez egy papíron észszerű stratégia. Van benne logika. Talán még számok is vannak mögötte. Az első, hogy Ukrajna nem egyedül, hanem angol száz kiképzőkkel és NATO fegyverekkel háborút nyerhet Oroszország ellen. Ez az első állítás. A második stratégiai állításunk, hogy a szankciók le fogják gyengíteni Oroszországot és destabilizálják a moszkvai vezetést. A harmadik stratégiai elem az volt, hogy a szankciók gazdasági következményeit, amelyek bennünket is elérnek majd, képesek leszünk kezelni, vagyis nekik fáj jobban, és nekünk kevésbé. És a negyedik stratégiai megfontolás az volt, hogy a világ felsorakozik majd mögöttünk, hiszen nekünk van igazunk. Helyette, remek stratégia következtében úgy áll a helyzet, hogy majd egy olyan kocsiban ülünk, amelynek mind a 4 kereke defektet kapott. Teljesen nyilvánvaló, hogy a háborút így nem lehet megnyerni. Tehát az ukránok sosem nyernek háborút Oroszország ellen amerikai kiképzőtisztekkel, meg fegyverekkel. Egész egyszerűen, mert az orosz hadseregnek aszimmetrikus fölénye van. Második állítás, a második tény, amivel szembesülnünk kell, hogy a szankciók nem billentik meg Moszkvát. A harmadik, hogy Európa bajban van, gazdasági bajban, de politikaiban is, és dominóként dőlnek meg a kormányok. Csak a háború óta megdőlt a brit, az olasz, a bulgár meg az észt. És hol van még az ősz? A nagy áremelkedés az júniusban következett be, amikor duplára ment föl az energiaára. Ennek a hatásai az emberek életében, amelyek elégedetlenséget szülnek, még csak most fog megérkezni, és már elvesztettünk 4 kormányt. És végezetül a világ nemhogy nincs velünk, hanem demonstratíve nincsen velünk. Tehát az amerikaiaknak az a képessége, hogy kiválasztják a gonosz birodalmát, ahogy ők mondják, és felszólítják a világot, hogy álljon a történelem jó oldalára. Bennünket kicsit zavar, hogy a kommunisták is mindig ezt mondták. Tehát mindenki álljon a világ és a történelem jó oldalára, és akkor a világ majd ennek engedelmeskedik, amely képesség egyébként korábban megvolt az amerikaiak oldalán, ez megszűnt. A világ nagy része demonstratíve nem áll oda. Kínaiak, indiaiak, brazilok, Dél-Afrika, az arab világ, Afrika nagy része egész egyszerűen nem hajlandó ebben a háborúban részt, és csak nem is azért, mert szerinte nem ott van az igazság, ahol a nyugatiak állnak, hanem azért, mert számára a világ nem csak ebből a háborúból áll, hanem megvannak a saját problémái, amelyekkel ő birkózik, és amelyeket meg akar oldani. Könnyen lehet, hogy ez a háború lesz az, amely demonstratíve véget vet annak a nyugati fölénynek, amely különböző eszközökkel képes volt egy-egy kiszemelt kérdésben világegységet létrehozni valakikkel szemben. Ez a korszak ér véget, ezt a politika bükkfa nyelvén úgy mondják, hogy most egy multipoláris világrend kopogtat az ajtónkon. És ha háborúról beszélünk, akkor csak, hogy stílszerű legyek, egy fontos kérdés van, što dělat. Van az a probléma, hogy Magyarország hadserege összemérve a többiekével nem tűnik méretesnek. Van az a probléma, a magyar GDP összevetve mondjuk a nagy európai országok és az USA nemzeti össztermékével szintén szerénynek mondható. Tehát lehet, hogy mi átlátjuk a helyzetet, remek megfontolásaink is vannak
a háborúról, van tisztánlátásunk, stratégiai javaslatunk, de tudják, a háború kérdésében ez vajmi keveset számít, mert a háború erőjáték. Annak a szava dönt, aki erősebb. Azt az illúziót nem érdemes Magyarországnak dédelgetnie, hogy majd mi remek tanácsokkal képesek leszünk befolyásolni a háborús eseményeket és a nyugat stratégiáját. Ennek ellenére minden vitában becsületbeli kérdésnek tartom, és morális kérdésnek is, meg kell próbálni elmondani az álláspontunkat, és megpróbálnunk rávenni a nyugatiakat, hogy üres győzelmi jelentések helyett dolgozzanak ki egy új stratégiát. Ha mind a 4 kereke defektet kapott az autónak, akkor kereket kell cserélni. 4-et. Új stratégiára van szükség, amelynek a középpontjában, a célkeresztjében nem a háború megnyerése, hanem a béketárgyalás és egy jó békeajánlat megfogalmazása kellene, hogy szerepeljen. Azt kell mondanom, hogy az Európai Uniónak nem az a dolga most, hogy képes beszéddel éljek, hogy az oroszok vagy az ukránok oldalára álljon, hanem hogy Oroszország és Ukrajna közé álljon. Ez az új stratégia, ez kellene, hogy egy új stratégia lényege legyen. Mi fog történni? Hogy az oroszok ilyen régi nyelvet beszélnek. Tehát amikor hallgatjuk őket, akkor olyan, mintha a múlt hangjait hallanánk, a gesztusrendszer, a kategóriák, a szavak, a Lavrov urat hallgatom, az olyan, mint amit 30 meg 40 éve hallott. De ez nem azt jelenti, hogy ennek nincs értelme, amit mondanak. Annak értelme van, és érdemes is komolyan venni. Most például 2 napja azt mondta Oroszország hivatalos képviselője, hogy addig fognak előre nyomulni Ukrajnába, amíg olyan távolra nem kerül a front, ahonnan már az ukránok kezén lévő fegyverekkel nem lehet belőni Oroszország területére. Vagyis minél modernebb fegyvereket szállít a NATO az ukránoknak, az oroszok annál távolabbra fogják kitörni a frontvonalat, mert ők egy katonanép, amely csak biztonságban gondolkodik, és csak az érdekli, hogy Ukrajna területéről ne érhesse őt katonai támadás. Ebben a pillanatban, amit csinálunk, az a háború meghosszabbítását segíti elő, ha akarjuk, ha nem. Ez pedig azt jelenti, és érdemes megbarátkoznunk ezzel a gondolattal, hogy orosz-ukrán béketárgyalás nem lesz. Aki erre vár, hiába vár. Miután Oroszország biztonsági garanciákat akar, ezért a háborút csak orosz-amerikai tárgyalások tudják lezárni. Amíg nem lesz orosz-amerikai tárgyalás, addig nem lesz béke sem. Fölvethetnék, hogy de itt vagyunk mi európaiak. De sajnos, barátaim, azt kell mondanom, hogy mi európaiak a dolgok befolyásolására eljátszottuk az esélyünket. Eljátszottuk 2014 után, amikor az első konfliktusban, a krími háborúban létrejött egy minszki megállapodás, amiből kihagytuk az amerikaiakat, és helyette német-francia garanciával egy minszki megállapodást értünk el, amit végre kellett volna hajtani. De sajnos mi európaiak, illetve a bennünket képviselők, a németek és a franciák ezt nem tudták kikényszeríteni. Ezért az oroszok nem is velünk akarnak most már tárgyalni, hanem azzal, aki ki is tudja kényszeríteni Ukrajnával szemben azt, amiről megállapodnak. Úgyhogy az a helyzet, hogy a második világháború után ismét ott találja magát Európa, hogy a legfontosabb biztonsági kérdésben, annak eldöntésében nem neki lesz szava, hanem megint az amerikaiaknak és az oroszoknak. Itt nyitnék egy megjegyzést, mert most lehet, ebből a nézőpontból lehet jól érzékelni, hogy micsoda veszélyt jelent az Európai Uniónak az a javaslata, hogy alakítsuk át a tagállamok külpolitikai döntéshozatali rendszerét, és a mostani rendszert, amelyben minden külpolitikai döntést csak egyhangúan lehet meghozni, úgy változtassuk meg, hogy egyszerű többséggel is lehessen közös európai külpolitikát csinálni. A magyar történelmi tapasztalatok szerint, ha egy országra rákényszerítenek egy külpolitikát, amit ő nem akar, még ha 2/3 aránnyal is kell ezt megszavazni az Unióban, azt egész egyszerűen imperializmusnak kell nevezni. Az az érv pedig, hogy másképp Európa nem tud világpolitikai tényezővé válni, ismét egy szemfényvesztés. Európa azért nem tud világpolitikai tényezővé válni,
mert a saját házatáján, a saját hátsó udvaraiban sem tud rendet tartani. Itt a legjobb példa az orosz-ukrán háború. Ezt kéne megoldani. De tudok mondani más példákat is, Minsket ki kellett volna kényszeríteni. A horvátok, akiket kicseleznek Boszniában, bonyolult kérdés, csak szeretném, ha tudnák, hogy a horvátok, akik Boszniában élnek, és jog szerint megválaszthatnák a vezetőjüket, azokat a bosnyákok kicselezik, és valójában a bosnyákok választják meg, kihasználva a választási törvény kiskapuit, a horvátokat. A horvátok felszólalnak ebben az ügyben minden tanácsülésen, mi magyarok összes fegyverünkkel támogatjuk őket, és az Unió ezt a problémát nem képes megoldani. Vagy itt van a saját határvédelem probléma, nem világpolitikai tényezőnek kéne lenni. Az ambíciószintnek az is megfelelne, ha az Unió a saját határait meg tudná védeni, de nem tudja. Sőt, szegény Salvini, aki megpróbálta, az bíróság elé viszik, és börtönbe akarják zárni. Vagy itt van a Balkán bővítése. Görögország uniós tag, Magyarország uniós tag. A kettő között ott egy nagy fekete lyuk, a Balkán, akit be kéne emelni az Uniónak geopolitikai és gazdasági okokból egyaránt a saját világ. Nem képes rá. Tehát Európának nem világpolitikai szerepre kell törekednie, hanem azt a szerény célt kéne kitűzni és megvalósítani, hogy a saját házatáján fölmerülő külpolitikai kérdéseket képes elrendezni. A demográfia, migráció, gender, háború, az ötödik nagy kihívás csomag, amellyel szembenézünk, az energia és a gazdaság kérdése. Bonyolult kérdés. Ilyenkor az a legjobb, ha az ember visszamegy a kályhához, mint a elhibázott tánclépések után kell, és újra kezdi az egészet, mármint újra kezdi megérteni a helyzetet, és a legegyszerűbb kérdéseket teszi föl. A legegyszerűbb kérdés úgy hangzik, ki jár jól ezzel a háborúval? A válasz az, hogy az jár jól, akinek van saját energiaforrása. Jól járnak az oroszok. Ott úgy kalkuláltunk rosszul, hogy azt gondoltuk, hogy ha nem vesszük meg az oroszoktól az energiaforrásaikat, akkor nekik kevesebb bevételük lesz. Ami egy tévedés, mert a bevételt nem csak az eladott mennyiség, hanem annak az ára határozza meg. És ma az a helyzet, hogy az oroszok kevesebb energiát adnak el, de sokkal több a bevételük. Tehát jól járnak az oroszok. Az Európai Unió importja Oroszországból ugyan csökkent 23%-kal, de a Gazprom bevételei kétszeresére nőttek ugyanezen idő alatt. Jól jártak a kínaiak. A kínaiak korábban ki voltak szolgáltatva az araboknak az energiaforrás tekintetében, az összes energiaforrást a világnak abból a zónájából szerezték be. De most, hogy az oroszoktól mi nem veszünk, az orosz energiaforrásokat áttereltük Kínába, úgyhogy Kína megszüntette az energiafüggőségét. És persze jól járnak a nagy amerikai cégek, összegyűjtöttem ezt, az Exxonnak a profitja 2022-ben kétszeresére nőtt, a Chevrolet négyszeresére nőtt, a ConocoPhillips pedig 6-szorosára nőtt. Tudjuk, ki jár jól gazdaságilag, ki jár rosszul. Hát rosszul jár az Európai Unió, mert az energia deficitje, a kivitele és a behozatala, illetve azok értéke közötti különbség, az 3-szorosára nőtt, és most 189 milliárd euró mínuszon áll. Hogyan érint ez bennünket? A legfontosabb kérdés, amit úgy nevezünk meg, vagy kérdéskör, hogy rezsicsökkentés. Mi a rezsicsökkentés jövője Magyarországon? Tegnap meghallgattam az RMDSZ főnökét, és megértettem, hogy hogyan csinálják ezt itt Romániában. Mármint, hogy hogyan próbálnak segíteni az embereknek, hogy talpon tudjanak maradni ilyen energiaárak mellett is. Ugye Magyarországon mi ezt másképpen csináljuk. Magyarországon még a 2010-es évek elején vezettünk be egy rendszert, ami véleményem szerint egy hatalmas politikai tett és nagyon komoly társadalompolitikai eredmény. Ugyanis már látható volt 2010-ben is, hogy ahhoz képest, amennyi jövedelemmel rendelkeznek a családok, nagyon magas az energiaára, ha azt piaci alapon számítjuk ki, és ezért a megkeresett jövedelmük nagy részét elviszi a létfenntartási költség, vagyis a rezsi. Ezért bevezettünk egy rendszert, és függetlenül attól, hogy a piacon éppen mennyibe került az energia, egy beállított áron garantáltuk mindenkinek a gázt, a villanyt és a távfűtést is.
és amennyiben a piaci ár az magasabb volt, mint a beállított rezsiár, a különbözetet a költségvetésből a kormány állta. Ez volt a magyar rendszer. Ez jól is működött 10 évig. A probléma most az, hogy a háború ezt a rendszert kibillentette. Ugyanis háborús energiaárak vannak. A feladat, hogy valahogyan megvédjük a rezsicsökkentést. Most úgy látom, hogy ez sikerülni is fog, abban a formában, hogy az átlagfogyasztásig továbbra is mindenkinél megmarad a korábbi ár. Romániában nem így van. Magyarországon mindenkinél az átlagfogyasztásig megmarad a korábban csökkentett ár. Ha e fölött fogyaszt, ott viszont már egy piaci árat kell fizetni, aminek a mértéket a napokban közzé is tettük. Ha ezt sikerül megtartanunk és így megvédenünk, azt szintén hatalmas politikai tettnek és társadalompolitikai eredménynek könyvelhetjük el. Hogy legyen fogalmuk önöknek a nagyságrendekről. Hogy mi változott meg? Ha 2021-es évet nézem, akkor azt kell mondanom, hogy az az összeg, amit a magyar állam fizetett ki, mert a rezsicsökkentésnek a mértéke kisebb volt, mint a piaci ár, az 296 milliárd forint volt mindent összevéve. 2022-ben, ha a mostani árak maradnak az év végéig, akkor már nem 296 milliárd forintot kell kifizetnünk, hanem 2051 milliárdot. Vagyis 7-szeres összeget, amit nyilvánvalóan a magyar gazdaság egész egyszerűen így nem bír ki. Ezt kell megoldani. Ezért döntöttük úgy, hogy az átlagfogyasztást megvédjük, afölött azonban piaci ár van, ezért van az, hogy a beruházásokat, a nem energetikai, minden típusú beruházást átütemeztünk, ami nem indult meg, azt nem is indítjuk meg, ami megindult állami beruházást, azt befejezzük, mert torzon semmi nem maradhat. Itt a határon túl is mindent befejezünk, aminek a föntartása pénzt igényel, azt otthon is, meg itt is garantálni fogjuk, de új beruházásokat nem tudunk megindítani. Mert nem tudom garantálni sem itt önöknek, sem otthon, hogy amit megindítunk most, azt vajon be tudjuk-e egyáltalán fejezni. És ez felelőtlenség lenne, ezért várni kell. És végül van még egy feladat, le kell jönni a gázról. Az áram sokkal kisebb terhet jelent Magyarországnak, mert van atomerőművünk, meg van szolár energiánk is. Ha át tudjuk terelni a fogyasztást gázról másra, mondjuk áramra vagy biomasszára, így kell modernül hívni a fát, ha azt át tudjuk terelni, akkor ez a teher, amely bennünket nyomaszt, ez csökkenteni fog. Ez a költségvetés mostani tervei mellett tartható, kivitelezhető feladat. A következő gond, ami itt a gazdaság területén előttünk áll, az a recesszió. Így kell elegánsan mondani, ha azt akarjuk jelezni, hogy a gazdaság teljesítménye a következő évben kisebb lesz, mint az előző évben volt. Egész Európát a recesszió réme gyötri. Magyarországon ez ráadásul kiegészül még azzal is, hogy miután nekünk forintunk van, amikor a dollár-euró árfolyam megváltozik, vagyis a dollár erősödik, az automatikusan azonnal a forint gyengüléséhez vezet. És ha pont egy olyan korszakban vagyunk, amikor a dollár folyamatosan erősödik az euróval szemben, vagy legalábbis tartja azt a magas szintet, amit elért. És ez automatikusan magával hozza a forint gyengülését. Plusz még itt van az a kérdés, hogy a következő évben kisebb lesz-e a gazdaság teljesítménye, mint az idei évben. És az elfogadott költségvetésben szereplő előjelzés szerint ez nem így lesz, hanem nőni fogunk. A probléma az, hogy közben mindenhol Európában, vagy legalábbis az európai országok nagy részében bizonyos, hogy visszaesés lesz. És ez politikai destabilizálást okoz majd. Ugye a régi görögök azt mondták, hogy a világnak két állapota van. Van, amikor a világ rendezett, ezt úgy hívják, hogy kozmosz, és valamikor rendezetlen, ezt úgy hívják, hogy káosz. És ma az európai gazdaság e felé tart. A dilemma, amivel nekünk magyaroknak meg kell küzdenünk, ehhez kell megtalálnunk a megfejtő kulcsot. Az úgy hangzik, hogy van egy globális recesszió, lehetséges-e lokális kivétel. És a következő 2 évre azt tűztük ki célul, hogy Magyarország egy globális válság idején lokális kivétel legyen. Ambiciózus cél.
Ez azt is jelenti, hogy hiába szeretnénk a megnyert választás után egyben látni a 4 évet, amely előttünk van, ez nem lehetséges, mert ez a 4 kétszer 2 évből áll. Van az első 2 év, 2022-24, akkor van Amerikában elnökválasztás, és akkor jön el szerintem először igazán komolyan a béke lehetősége, és utána jön a 2024 és 26 közötti 2 év. Különböző terv kell az első 2 évre, és különböző terv a másodikra. Sikerülhet-e lokális kivétellé tenni Magyarországot? Sikerülhet, a kulcs szó úgy hangzik, hogy kimaradni. Tehát Magyarországnak akkor sikerül gazdasági értelemben megőrizni a sikereinket, ha kimaradunk a háborúból, ha kimaradunk a migrációból, kimaradunk a gender bolondériából, kimaradunk a globális adóból, időhiány, most erről hosszan nem beszélek, de ezt is ránk akarják kényszeríteni, és ki kell maradnunk az európai általános recesszióból. Jó hír, hogy 2010-ben ez sikerült. Jó hír, hogy 2020-ban is sikerült, a Covid járvány idején. Minden válságból erősebben jöttünk ki, mint ahogy belementünk. 2020-ban is az történt, hogy kanyarban előztünk, Görögországnak és Portugáliának az egyfőre jutó gazdasági teljesítményt megelőztük válság idején. A baj az, hogy miközben kanyarban előzünk, kaptunk egy jópofa ónos esőt. És most itt kell valahogyan pályán tartani a járgányunkat. Fontosnak tartom, hogy a siker érdekében az új helyzethez igazodóan, különösen nem csak politikai, hanem gazdasági értelemben is, minden fontos szereplővel képesek legyünk új megállapodásokat kötni. Új megállapodást kell kötni az Európai Unióval. Ezek a pénzügyi tárgyalások, ezek zajlanak. Meg fogunk egyezni. Most szépen kézenfogva együtt elmegyünk a falig, megállunk, egymás felé fordulunk, megöleljük egymást. Egy új megállapodást kell kötni az oroszokkal. Új megállapodást kell kötnie Magyarországnak az oroszokkal, új megállapodást kell kötnie Magyarországnak a kínaiakkal, és aztán egy új megállapodást kell kötni az USA-val is. A republikánusokkal könnyebb lehet, mint a mostani demokratákkal. És ha ezt sikerül megoldanunk, mindenkivel meg tudunk állapodni úgy, ahogy a nemzeti érdekeink megkívánják, akkor vissza tudunk kapaszkodni 2024-be a régi növekedési és fejlődési pályára. Végül azt kell mondanom, hogy közben itt az évszámokkal zsonglőrködve ne felejtsük el, hogy azért valójában 2030-ra gyúrunk. Most ugyan sok mindenről beszéltem, és most a magyar kormányzás leginkább az ilyen kínai artistákra emlékeztet, akik egyszerre 20 tányért pörgetnek, és egyiknek se szabad leesnie. Körülbelül ez az a feladat, amit meg kell oldanunk. De közben nem szabad elveszíteni, hogy a tányérok pörgetésén túl a mi gondolkodásunkban a legfontosabb horizont, időhatár az 2030 környéke. A mi elemzéseink szerint ekkora fognak felhalmozódni és feszítő erőt jelentve megsokszorozódni a nyugati világ problémái. Lesz egy nagyon komoly válság az Egyesült Államokban. Ha már a múltkor, vagy az előbb ajánlottam ezt a francia szerzőt, mindenkinek ajánlom egy Friedman nevű amerikai elemzőnek a könyvét, magyarul is megjelent, Vihar a csend előtt címet viseli, és ő ütemezi nagyjából a különböző kihívásokat, amivel az USA-nak meg kell kínlódnia, és amelyek a tetőpontjukat 30 környékén fogják elérni. De valahogy ebben az idősávban jelentkezik majd az eurózóna összes problémája is, aminek a lényege, hogy a dél és az észak fejlődési pályái eltérnek egymástól, a dél el van adósodva, ezt az északnak kell finanszíroznia, de ez egy olyan feszültséget okoz, ami egy idő után, ha csak a déliek nem reformálják meg magukat északi módon, nem lesz fenntartható. Márpedig nem sok hajlandóságot mutatnak arra, hogy hirtelen kultúrát váltsanak, ezért a déli országok államadóssága a 120, 150, 180 százalékos magasságban van. És ekkor 30 környékén lesznek az unión belül új politikai erőviszonyok, mert a közép-európaiak, akikkel úgy bánnak, ahogy, most itt nem kell ecsetelnem, úgy bánnak, ahogy, mi közép-európaiak ekkortájt leszünk nettó befizetők. Tehát eljön az a pillanat,
amikor a gyorsabb, hozzájuk képesti gyorsabb fejlődés miatt Magyarország összességében nem pénzt kap az Uniótól, hanem oda be fog fizetni. Többet fizet be, mint amit kap. A csehek nagyon közel vannak már ehhez. Ha a lengyelek így fejlődnek, ahogy látjuk, hamarosan ők is ott lesznek, 30 környékén, és valahol ott leszünk mi is ekkortájt. Ez azt jelenti, hogy új erőviszonyok vannak. Aki fizet, az rendeli az erét. Ez meg fogja változtatni a mi viszonyunkat is, új helyzetet fog teremteni a mi számunkra is az Európai Unión belül. Vagyis, kedves barátaim, ekkortájt 2030 környékén kell csúcsformában lennünk. Akkor kell majd az erő. Diplomáciai, gazdasági, katonai és szellemi erő is. És végül megfogadva Zsolt tanácsát, most már csak azokat a tényezőket sorolom föl, amelyek segítik Magyarországot abban... Nem sikerült. Igen, kicsit több, mint a fele. Azokat a tényezőket akarom felsorolni, amelyekre építhetünk, és amely lokális kivételé tehet bennünket egy globális recesszió idején. Az első, hogy nekünk még megvan a határvédelmünk. A második, hogy családalapú a társadalmunk, ami egy komoly energiát és motivációt garantáló körülmény. Éppen most csináljuk a nagy hadipari fejlesztéseinket és a hadsereg fejlesztését. Diverzifikáljuk az energiaforrásainkat, zárójel. Amit az Unió akar, az nem diverzifikálás. Diverzifikás azt jelenti, hogy nem vagy kiszolgáltatva, mert különböző helyekről szerezhetsz be energiát. Amit ők csinálnak, a szankció, aminek az a célja, hogy valahonnan ne szerezhess be. Ez egy egészen másik történet. Mi nem akarjuk, hogy Oroszországból ne szerezhessünk be, mi azt akarjuk megakadályozni, hogy csak onnan szerezhessünk be. Ötödik esélyünk a technológiai váltás kihasználása. Ha elég gyorsak vagyunk, a technológiai váltásokon mindig nyerhetünk. Itt van például az elektromos autóknak a példája. Hatalmas akkumulátor beruházásokat csinálunk Magyarországon, és mi leszünk pillanatokon belül a világ harmadik legnagyobb, nem százalékban, abszolút értékben, harmadik legnagyobb akkumulátorgyártója, és az 5. legnagyobb exportőre a világon. Vannak tehát ezek a rések, ahova be tudunk menni. A külföldi tőkebeáramlás, ez a 6. nagy esélyünk, keletről és nyugatról is jön a tőke, 19-ben vagy 20-ban már Dél-Korea hozta a legtöbb befektetést, a rákövetkező évben Kína, és ebben az évben ismét Korea, miközben a németek beruházása is mennek tovább. Tegnap jelentették be az új Mercedes gyár építését, az 1 milliárd eurós beruházás. Tranzitország vagyunk, és tranzitgazdaság is akarunk maradni, ahol azt a megjegyzést kell tennem, hogy ha a világ blokkosodik, és ketté vágják megint keletre és nyugatra, akkor mi nem egy találkozási hely leszünk, egy tranzitország, nem egy találkozási hely, átjáró, érintkezés, ami mind kelet, mind nyugat előnyeit ötvözi. Ha ma blokkosodás van, akkor mi valaminek a széle leszünk, a perifériája. És akkor nem egy virágzó Magyarországunk lesz, hanem egy Rejtő Jenő-féle, poros, előretolt helyőrség lesz Magyarországból. Ezért minden blokkosodást nekünk elleneznünk kell, a tranzitország és tranzitgazdaság csak így hoz hasznot. Következő 8. lehetőségünk az a politikai stabilitás, hiszen 2/3 van, 2/3 kormányt nem lehet földönteni, nincsenek koalíciós vitáink, mert úgy nincs koalíciónk. Sőt, az elmúlt időszakban, talán önök erre kevésbé figyeltek, de levezényeltünk egy nemzedékváltást is a nemzeti oldalon. Most tegyük zárójelbe azt a körülményt, hogy a magam korabeliek nyugaton ilyenkor kezdik el a politikai pályafutásokat. Ez Magyarországon másképp van, én már éppen kifele megyek. És gondoskodni kell arról, hogy az utánunk következő nemzedéknek is meglegyen a nemzetileg, érzelmileg ugyanúgy elkötelezett vezetése, mint amit mi adtunk Magyarországnak. Ezért végrehajtottunk szép csöndben egy nemzedékváltást is, aminek a szimbóluma, hogy a magamfajta mindjárt 60-as miniszterelnökkel szemben vagy mellett egy 44 esztendős, 3 gyerekes családanya a köztársasági elnökünk. És ha ránéznek a kormányra, akkor a kormányban 40-es éveiket
esetenként annak elejét taposó minisztereket látnak, akik 20-30 évig lesznek képesek vezetést biztosítani Magyarország számára. Persze a nemzedékváltás sosem könnyű, mert nem mindegy, hogy az újak kirúgnak-e a hámból, vagy húzzák a szekeret. Akik kirúgnak a hámból, azokat a cirkuszi mutatványos sátorban kell fölléptetni, akik meg húzzák a szekeret, azokat pedig be kell vonni a politikai döntéshozatalba. És a sikeres lokális kivétel stratégiának a 9. esélyt adó pontja azok a szellemi alapok. Mert Magyarországnak még megvan a nemzeti gondolata, megvan a nemzeti érzésvilága, megvan a kultúrája, egy komplett magyar világ leírására alkalmas nyelve. És végül a 10. dolog, ami esélyt ad a sikerre, azt én úgy hívom, hogy ambíció. Magyarországnak vannak ambíciói. Magyarországnak közösségi, sőt nemzeti ambíciói vannak. Nemzeti, sőt európai ambíciói is vannak. Ezért nekünk a most következő nehéz időszakban, hogy megőrizzük a nemzeti ambícióinkat, együtt kell maradnunk, együtt kell maradni az anyaországnak, és együtt kell maradni Erdélynek és a többi magyarok lakta területnek a Kárpát-medencében. És ez az ambíció, kedves barátaim, ez fűt bennünket, ez hajt bennünket, ez a mi üzemanyagunk. Az a megfontolás, hogy mindig többet adtunk a világnak, mint amit kaptunk, hogy mindig többet vettek el tőlünk, mint amit nekünk adtak, hogy nekünk rendezetlen számláink vannak, hogy mi jobbak, szorgalmasabbak és tehetségesebbek vagyunk annál, mint ahol most tartunk, és ahogy élünk, és az a tény, hogy a világ nekünk tartozik, és ezt a tartozást be akarjuk, és be is fogjuk vasalni. Ez a legerősebb ambíciónk. Köszönöm, hogy meghallgattak, hajrá Magyarország, hajrá magyarok! Hány perc volt itt? 1 óra. Oh. Köszönjük szépen!